Magyarországi városaink meghatározó képét adják a társasházak. Részben a belvárosi, hagyományosan téglaépítésű házak, a századfordulós örökségünknek a gyönyörű emlékei, részben pedig a többnyire külvárosokban épült panelépítésű lakótelepek. Ezek nélkül, a társasházak nélkül nem tudnánk elképzelni az életünket ma Magyarországon. Nem tudnánk elképzelni, hiszen ma Magyarországon az emberek 50%-a, az emberek fele valamilyen társasházban vagy más közös tulajdonban él. Körülbelül az emberek 20%-a él régi típusú téglaépítésű társasházban, egy másik 20% él panel lakótelepeken, és van még egy körülbelül 8-10%, amelyik pedig sorházakban, ikerházakban lakik. De mindenképpen közvetlen, szerves tapasztalata van arról, hogy milyen az, amikor egy olyan lakásban élünk, egy olyan ingatlanban élünk, ahol a döntések jelentős részét közösen, együtt kell meghozni az ingatlanunkra vonatkozóan. Másik sajátsága a hazai ingatlanpiacnak, hogy az emberek majd 70%-a saját tulajdonú ingatlanban lakik. Ezt a kisfilmet 3 paradoxonnal fogjuk kezdeni. Az első paradoxon az ingatlanra vonatkozik. Nagyon sokan úgy gondoljuk, hogy a társasházi lakás, amit megveszünk, az egy ingatlan. Ezt már csak azért is joggal gondolhatjuk, hiszen az ingatlan hirdetésekben találtunk rá álmaink lakására. Kevesen gondolunk bele, hogy ennek az ingatlannak a plafonja az végül is egy födém, amelyik a társasház közös tulajdona, tehát nem is a mi lakásunk része. Ugyanez igaz a padlóra is, amelyik szintén egy fajta födém, tehát az sem tartozik az ingatlanunkhoz. Sőt, ugyanez igaz a falakra is, amelyek körülvesznek bennünket, hiszen többnyire tartó szerkezete van a faloknak, tehát megint csak az ingatlan közös részét képezi. A bútorok azok pedig természetesen ingóságok. Mi marad hát? Tulajdonképpen nem más, mint a légüres tér a falak között. Ezt vettük meg. A következő paradoxon a közös lóra vonatkozik. A társasház mint egy tulajdonosi közösség, és maga az épület mint egy közös tulajdon nagyon jó mintázza, vagy példázza azt a közmondást, amit gyakran emlegetünk, miszerint a közös lónak túros a háta. Ez egy nagyon érdekes helyzet, hogy alapvetően a közös tulajdontól nagyon idegenkedünk. A magyar emberek nem szeretik a közös tulajdont, leginkább ennek a megszüntetésére törekednek, ha tehetik. Mégis érdekes paradoxon, hogy a magyar népesség több mint 50%-a társasházi, azaz közös tulajdonon és tulajdonosi közösségen alapuló lakhatási formát választ magának. Élete megtakarítását egy olyan tulajdonosi közösségbe viszi be, ahol aztán utána közösen kell dönteni valamennyi közös tulajdoni elemről. A harmadik paradoxon az pedig a tulajdonosi jogok gyakorlására vonatkozik. Szóval a társasház szerintem az egyik legalapvetőbb közösségszervezési forma. Én ezt a demokrácia iskolájának tartom. Tehát az, hogy a különböző méretű lakásokban, különböző végzettségű, különböző karakterű emberek kénytelenek együttműködni. Kénytelenek együttműködni abban, hogy hogyan takarítják a lépcsőházat, hogyan működtetik a liftet, mikor fogják felújítani a tetőt, vagy a kertet, hogyha kertesházban vannak, és minden más ilyen feladat. Tehát ez egy óriási moderáló erő. Azt szoktuk gondolni, hogy a mai modern társadalmakban a demokrácia alapegység az a társasház, ahol közösen kell döntéseket hozni, nagyon fontos a vagyontárgyainkat érintő ügyekben. És ennek valami hasonló módon kellene működnie, mint a klasszikus athéni demokráciában. Valójában a társasház sok szempontból egy kicsit különbözik. A közösség tagjai azok többnyire kiadják a döntés jogát a kezükből egy professzionális menedzsment szervezetre. Ezt a társasházak esetében úgy hívjuk, hogy közös képviselő. És a közös képviselő az, amelyik megfelelő informáltság birtokában tud döntéseket előkészíteni, illetve a közös döntéseket végrehajtani. A társasház jobban emlékeztet egy nagyvállalat vagy egy részvénytársaság működésére, ahol a vezetői feladatokat a tulajdonosok ráruházták egy menedzsment szervezetre. A döntésjogok átruházása az esetek többségében egy természetesen végbe menő folyamat, ez ugyanakkor nem jelenti azt, hogy ezzel mindenki meg van elégedve. A társasházi lakók gyakran úgy érzik, hogy a társasházi közös képviselő atyáskodik, pasáskodik felettük. Másik oldalról a közös képviselő gyakran úgy érzi, hogy nem vesznek részt kellő mértékben a döntéshozatalban a lakók, és valakinek meg kell hoznia a döntést, sokszor még helyettük, vagy még az is előfordulhat, hogy
ellenükben is. A társasház az a demokrácia legkisebb egysége. Én azt gondolom, hogy a társasház az alapjába véve egy remek terep lenne arra, hogy megtanuljuk, hogy hogyan is működik a demokrácia. Ugye a társasház esetében vannak a lakók, meg van a közös képviselő. A közös képviselő alapjába véve az egy választott pozíció, a lakók választják és fizetik a közös képviselőt azért, hogy lássa el az érdekeiket. Ehhez képest a rögvalóság az az, hogy a közös képviselők javarésze az úgy viselkedik, minthogyha a főnökük lenne a lakóknak, és a lakók is igazából úgy tekintik, minthogyha a főnökük lenne, aki majd megmondja a tutit, pedig a valós viszonyrendszer ennek pont a fordítottja kéne legyen, mi kitaláljuk, hogy mi legyen, és ő azt végrehajtja. Ugyanezt akár egy önkormányzati képviselő, vagy egy országgyűlési képviselő esetében is el lehet mondani, mert ugyanúgy választjuk, ugyanúgy a mi pénzünkből fizetik, és ugyanúgy a főnökünként viselkedik, mint a közös képviselő. A közös képviselő feladat egy igen összetett feladat. Egy egészséges egyensúlyt kell megtalálni a közös képviselőnek a demokrácia, tehát a demokratikus, humánus kezelés és a diktatúra között. Ugyanis vannak felújítások, amit elő kell készíteni, és ezt egy demokratikus döntésnek, tehát a közgyűlés döntésének kell, hogy döntsön arról, hogy mi fog történni. Van egy olyan része a közös képviseletnek, amikor a közös képviselő már látja, hogy mi fog majd bekövetkezni, vagy mi következhet be az osztatlan közös tulajdon állagába, tehát mindenféleképpen neki évekre, vagy évtizedre előre kell gondolkozzon, hogy akkor ne kerüljön bajba ez a tulajdonosi közösség, és ilyenkor azt mondom, hogy egy kicsit agresszívabban, tehát ez az agresszió inkább pozitív értelembe vett agresszivitás, tehát jobban oda kell, keményebben oda kell, hogy lépjen egy-egy közgyűlésen, és el kell, hogy mondja, meg kell, hogy értesse azokkal a tulajdonosokkal, akik nem rendelkeznek megfelelő tulajdonosi szemlélettel, hogy igenis, kérem szépen, ez az épület akkor le fog omlani, tönkre fog menni, még most apró pénzekkel összegyűjtve van esély arra, hogy ne egy nagyobb összegű befizetéssel, de fejleszteni tudják az ingatlan. Ugye a társasház osztatlan közös tulajdon az alapító okiratban van leírva. Ami az alapító okiratban van leírva, azért a társasház összes tulajdonosa valamilyen szinten anyagi felelősséggel tartozik. Ezt vagy megértik a tulajdonosok, vagy nem értik meg a tulajdonosok, vagy tudomásul veszik, vagy nem veszik tudomásul. Mind a két felfogásra egy nagyon jó példa. Ez 2 lépcsőházas épület. A lépcsőházon belül is megosztottak a tulajdonosok. Innen, tehát ettől a szélső lakás sortól már látszik, hogy ők igenis akartak, és el is végezték azokat a felújításokat, ami a kor igényeinek, illetve a saját komfortérzetüknek megfelelő. A lépcsőházon belül is megosztottnak a tulajdonosok, mivel az egyik fele azt mondta, hogy hőszigeteljünk, a másik fele azt mondta, hogy ne hőszigeteljünk. Erre fogták, és azok, akik kérték, hogy fejlesszünk, összeálltak 5-en, és megfogták, összeadták a pénzt, és saját pénzből az osztatlan közös tulajdont fejlesztették. És van hőszigetelésük. A másik fele úgy néz ki, ahogy kinéz, de az a fele, az most már a kornak megfelelő állapotú, tehát ott egy elég markáns hőszigetelés van, és jól is érzik benne magukat a tulajdonosok. Klasszikus társasházi udvarban vagyunk, itt mögöttem látható a régi társasházak elmaradhatatlan kelléke, a szőnyegpogoló. Ma már ez inkább egy múzeumi tárgy itt ebben a kertben, mert ha körülnézünk, akkor láthatjuk, hogy ebben a társasházban egy szépen kialakított kert van, amelyik ráadásul nem egyetlen tagozatban, hanem gyakorlatilag az egyes lakásokhoz tartozóan is kialakításra kerül. Ez a társasházi kert, ez részben tipikus, részben atipikus. Az egyik tipikussága, hogy gyakorlatilag korábban ez is egy lebetonozott udvar volt, ahol tényleg mondhatjuk azt, hogy a fű sem műlt. Föltörve a betont és kialakítva ezeket a növénykazettákat,
viszont nagyszerű zöldfelület kialakítási lehetőség teremtődött. Amikor elkészül ez az udvar, akkor ezek a növénykazetták üresek voltak, és a beköltöző lakók voltak azok, akik a saját ízlésük szerint alakították a kertet, illetve azóta is maguk tartják fent. Ha most így körbenézünk, akkor látszik, hogy ez a házhoz tartozik. Egyértelműen külső szemlélő számára is láthatók a határai. Ha kitekintünk ebbe az irányba, akkor láthatjuk, hogy ez a társasházi kert folytatódik egy több társasház által fenntartott kert közösségben. Kert összekapcsolódik, az átjárás az biztosított, viszont mégis nagyon finoman jelzi ez az apácarács, illetve a mögötte található sövény is, hogy az ide látogatónak, hogy innentől kezdve a társasháznak az úgymond saját kertje kezdődik, tehát kérjük, hogy itt a lakókra legyenek figyelemmel, illetve ide azok jöjjenek, akik itt laknak. Míg a hátsó kert, ami úgy lett kialakítva, hogy direkt a közösségi életet szolgálja, az pedig a környező társasházak valamennyi lakójának biztosítja a pihenési és szórakozási lehetőséget. Ez a terület önkormányzati tulajdonban van. Az önkormányzat úgy adta át a körülöttünk lévő társasházaknak ezt a területet, hogy tartsák fent, gondozzák. Az önkormányzat elvégezte annak idején a park megépítését, de a gondozását rábízta a szomszédos társasházakra. Minden ilyen belső parknak van egy utca felé nyitható kijárata, tehát amennyiben a környező társasházak nem kívánják fenntartani többé ezt a parkot, mint egy belső magánparkként, abban az esetben az önkormányzat megnyitja ezeket a parkokat a köz számára, és innentől kezdve valamennyi ide látogató vagy itt élő számára ez bejárható. Szóval elérkeztünk az utolsó napirendi ponthoz. A tavalyi évből megmaradt 300 000 forintunk, és nyertünk egy pályázatot, amivel ezt ki tudtuk egészíteni 3 millió forintra. Végre. Úgy gondoltam, hogy döntsék el önök, hogy mire fordítsuk ezt a csekély 3 millió forintot. Esetleg, hogyha valakinek van ötlete, terve... Van. Igen. Kedves lakóközösség, szeretném hangsúlyozni, hogy már 2 éve ezen a problémán ülünk, hogy ázik az emelet, ázik a tetőtér, áznak az emeleti lakások, penészes, gombás, az egész élhetetlen és lakhatatlan. Amikor ide költöztem, 2 éve egy nagyon normális lakóközösség volt itt, mindenre figyeltünk, mindenre odafigyeltünk, és azóta, minthogyha nem érdekelne senkit semmi. 2 éve mondom, én magam mennék föl, hogyha tehetném. De még utoljára idehoztam önöknek. Remélem azt a 3 millió forintot arra fogjuk költeni, ami fontos. Köszönöm szépen. Köszönöm. Igen, hölgyem? Járt már maga a pincébe? Jártam. És látja, hogy mi van ott? Jön föl a talajvíz, én lakom a pince fölött. Statikai kérdés. Esik az eső, nyár van, egyre több a víz, és jön föl. Össze fog omlani az egész épület, hogyha ezt a 3 millió forintot nem a pincére fogjuk költeni. Maga meg mondjon már valamit. Sajnos én nem dönthetek. Önök mind a ketten fontosak természetesen, de úgy gondolom, hogy ezt a lakóközösségnek kéne eldöntenie. Sajnos én ezt nem tehetem, úgyhogy szavazzanak, illetve döntsék el úgy, ahogy önök szeretnék. Köszönöm szépen! Ebben a helyzetben lehet várni a megoldást a közös képviselőtől, de leginkább magunknak a tulajdonosoknak kell dűlőre jutni. Egy jó megoldás lehet ebben a szituációban, amikor eltérően a tényleges gyakorlattól, amikor a közgyűlések valójában egy-egy évre terveznek, tehát az évi közgyűlésen a következő 1 évre vonatkozóan hozunk meg döntéseket. Tehát ettől eltérően megvan az a lehetőségünk is, hogy ne 1 évre döntsünk és tervezzünk, hanem több éves programot állítsuk fel. Amikor például egy házban arra kerül a sor, hogy a gangokat felújítsák, ami gyakorlatilag minden szintet érint, viszont egyszerre nincsen pénz valamennyi gangnak a felújítására, hanem az első évben az első szintet, egy szintet tudunk, következő évben még egy szintet és harmadik szintet, akkor meg lehet így állapodni, hogy alapvetően döntünk
egy felújítás a megoldandó problémákról, mindegyiket közgyűlési határozatba foglaljuk, hogy ezt és ezt meg akarjuk oldani, majd pedig priorizáljuk ezeket, azok felé is a kötelezettséget vállal a társasház, akiknek az érdekében álló munkákat nem most azonnal, nem ebben az évben, hanem a következő vagy azt követő évben fogja csak elvégezni. Szóval elérkeztünk az utolsó napi rendi pontunkhoz. 3 millió forintunk van a felújítási alapban. Úgy gondolom, hogy önnek is joga van eldönteni, hogy mire fordítsuk ezt, úgyhogy kérem, mondják el gondolataikat. Kedves képviselő úr, ezt a 3 millió forintot a tetőre kell költeni, mert beázik. Igaza van. Azt a 3 millió forintot a pincére kell költeni, mert ázik. Önnek is igaza van. De hát képviselő úr, mindenkinek nem lehet igaza. Tudja mit? Magának is igaza van. Objektíven kell vizsgálni a történetet, tehát a társasház közös érdekét kell szem előtt tartani, és nincs külön tulajdonban, azt mondom, hogy valaki oldalára állok és képviselem annak az érdekeit. Nincs ilyen. Ha a társasháznak az az érdeke, akkor azt kell képviselnie, ezt néha azt mondom, hogy keményebben, diktatórikusabban, de külön tulajdon érdekeit a közös képviselő nem képviselheti. Soha. Szóval a társasházi kérdésnek van több oldala. Ugye egyfelől mondhatjuk azt is, hogy a demokrácia alapiskolája, ez itt egy olyan demokratikus eljárás, ahol a vagyoni cenzus alapján döntenek. És ez azért érdekes, mert amikor a rendszerváltás idején fölmerültek a különböző demokratikus intézmények és a demokratikus jogok, akkor a vagyoni cenzus azt elvetették, mint egy olyan intézményrendszert, amelyik monopóliumot és dominanciát fog eredményezni. A közösségi döntéshozatal tehát a társasházakban sajátos keretek között működik. Az egyik különbség tehát, hogy vagyoni cenzus működik, nem érvényes az egy választópolgár egy szavazatnak az elve. A második az az, hogy a társasházak nagyon rosszul kezelik a potyautas problémát, tehát a nem fizető, a közösséghez nem hozzájáruló polgároknak vagy a közösségi tagoknak a szankciója az többnyire elmarad. Tisztelt képviselő úr, tisztelt lakóközösség, azért még egy napirendi pontot szeretnék, hogyha felvetnénk. A kimutatásban látom, amit körbejárt, hogy a 3/12-ben tudjuk, hogy kicsoda, a közös költséget nem fizeti. Ez nagyon-nagyon nem jó dolog, mert hátrányba helyezi az egész lakóközösséget, az egész tömböt. Én nem szeretném helyette kifizetni, mert már a végrehajtók is megjelentek, de nem jutottak különösképpen semmire. Viszont hivatalos úton szeretném, hogyha ön ebben lépne valamit. Ahhoz, hogy ezt az összeget rá tudjuk terhelni az ingatlanra, legalább 3 levelet kell neki elküldenünk ajánlva erről a bizonyos összegről, ami természetesebben egyre nagyobb, és ezeknek a leveleknek minimum 30 nap különbséggel kell feladva legyenek. Ezek után át kell adnunk egy végrehajtónak az ügyet. Ugyebár telnek a hetek, hónapok, és előfordulhat, hogy az egyén fizet egy bizonyos összeget erre a számlára. Ugyebár hát nem ugyanarról az összegről van szó, és előről kell kezdenünk emiatt az egész folyamatot. Az utolsó gondolatunk a társasházon belüli erőszakra vonatkozik. A családon belüli erőszak fogalmát mindannyian ismerjük. A társasházakra sokkal kevésbé, de szintén jellemző a látencia, amely szomszédok közötti konfliktusokat takarhat el a nyilvánosság szeme elől. Ennek egy sajátos esete az, amikor a tulajdonosok egy része jól felfogott érdekből vállal fel konfliktus helyzeteket. Itt is előállhat a demokrácia csapdája, amikor valaki, valamelyik tulajdonos túlhatalomhoz jut. Tehát például fölvásárol, de azzal a céllal teszi ezt meg, a fölvásárló, hogy olyan többségi hányadot érjen el, ami alapján ő fog diktálni a többieknek, hogy hogyan szerepeljenek ők a közgyűlésen, és milyen finanszírozással lépjenek be a közös költségbe. Általában van egy olyan tapasztalat, hogy
Ez ütemezetten adja elő, hogy a monopól helyzetben lévő tulajdonos először elmondja, hogy ha most kilépnek, akkor hogyan járna. De hogyha nem most, akkor fél év múlva, egy év múlva mi lesz a következménye. Föl kell emelni például a közös költségi díjakat, vagy például átalakítjuk ugye a társasházi szerződést. Ez realitás, egyébként a Dunaparton, Andrássy úton, Nagykörúton sok ilyen épület volt, ahol ez bekövetkezett, és ezekből lettek aztán szállodák, panziók, Airbnb-s ingatlanok. Elsősorban szeretném üdvözölni az új lakónkat, köszönjük, hogy eljöttél. Ne haragudjon, de tévedni tetszik. Én nem az új lakó vagyok, hanem az új tulajdonosnak a megbízottja. Ezt hogy érti? Mégpedig a földszint 3-as, 4-es, valamint az első emelet, második emelet és a harmadik emelet 4-es, 5-ös lakás tulajdonosái. Tehát ez azt jelenti, Igen, azt jelenti, hogy 50% plusz 1 szavazat a megbízómé. Ezennel át szeretnék adni egy vételi ajánlatot a többi lakásra. És mik a tervei? A megbízom terve egy teljes körű épületfelújítás. Ami azt jelenteni, hogy a közös költséget megemeljük 1 millió forint per négyzetméterre. Mi? És én ezennel meg is szavaztam. Kérem, gondolkodjanak el az ajánlaton. Ugye, mint minden demokratikus intézményrendszerben benne van ez a csapda, hogy valaki vagy valamelyik szervezet túlhatalomhoz jut, akár demokratikus úton is, és abban a pillanatban, amikor a jogosítványok is megfelelnek ennek a túlhatalomnak, akkor ő ezzel fog élni, ugye az erőjogán.